Hol van a kis lámpád? Ne törd el a kulcsot. Semmi nem fog látszani. A jó reggelt kívánunk mindenkinek! Üdvözlünk újra benneteket! Az majd akkor jön el, mikor a felvétel fordul innen reggel. Szóval üdvözlünk benneteket a Horváth Gazdaság csatornáján. Ismét Night Patrol, éjszakai őrjárat. Megyünk most a napraforgókat, megkíséreljük le permetelni a takaró növényt. Reméljük sikerrel is járunk. A problémákat orvosoltuk tegnap előtt, amik voltak. És így, hogy mondja Matyi, reméljük sikerrel járunk ma este. Hát múlt este is sikerrel jártunk, meg az előtt este is, csak kicsit hosszabb volt, mint terveztük az éjszaka. Múlt este meg az előtt este aludtunk. Igen, akkor sikeres út. Ja. Úgyhogy akkor arra gondoltam, amikor permeteztünk, nem amikor otthon aludtál, mert abban nincs semmi rizika, hogy mikor otthon alszol, kint a határba talán, nem? Neked szokott tőle lenni, nem sikerül néha. Ja, hogy nem tudok aludni, jó? Igen. Hát az előfordul, meg korral jártad. Az a kiképzés része. Igen. Úgyhogy Olyankor születnek a jó ötlet. most haladunk kifele a telephelyre, elméletileg előkészítettünk mindent, még egy-két apróság, 9:30 mindjárt, de már 80% fölött van a páratartalom, úgyhogy megállás nélkül hasíthatjuk a levegőt kifele. De majd az intro után meglátjátok, hogy mi lesz még. Ha ide értünk, mindjárt bekeverünk, és aztán Mátyás már készít elő mindent. Az mindegyikben kettő van, fiam. Mi? 2 zacsi van csak benne, mindegyikben. Hát csak nézem, hogy mennyi kell. Mindjárt jön a főni, azt akkor... Bekeverjük. Jó lenne már a nagy részét megcsinálni, mert ma van vasárnap este, kedd estére megint mondja az esőt, és egész jó visszapuhult már. Ezt 30-án vetettük, de már 1 centis csírja van neki. Úgyhogy szuper. Szereti magát a fény. Igen? Akkor bekevertünk. Megy a Honda. Megmérjük, hogy mennyivel megyünk bele.
megtankoltunk, és nyitódunk. Közben Matyék meg keverik a következőt. Az első 50 hektár megvan, és a negyed 2. Itt már egy hektár maradt csak vissza, és akkor utána megyünk tovább. Még ott fönt a másik oldalon van még kb. 1 óra, aztán talán itt nagyjából végzünk. Na, beértünk, ennyi fért be mai éjszakába, 90 hektár, megpirkadtunk, mire átmentünk Bogárdra, meg lefújtam még ott 6 hektárt, hogy kivilágosodott, úgyhogy eljöttünk, majd holnap folytatjuk továbbá, vagyis ma este azt a kis, nincs 20 hektár se, ami vissza van, úgyhogy majd este talizunk, vagy még délután, mit tudom én, fölébredünk egy 2-ig, alszunk egy 6-8 órát, alszunk egy kicsit, hogy pihenjük ki magunkat, aztán folyt köv, Night Patrol. Kitúrtam magot, de nem megmaradt a mag. Kitúrtam magot, mert itt túrt, és kijött a mag, de nem találta meg a magot, látod? Az nem a sorban van. De az a sorban van, fiam, csak az, nézd csak. Itt van egy dülővetés. Itt van egy dülővetés. Ja? Itt van egy dülővetés. Pont egy csatlakozó. Hallod, ott lehet, hogy rossz helyen is néztük, lehet, hogy ott nincs is mag, mert egymásra vetés van, hallod, följebb kellett volna megnézni. Na de itt végig meg van túrva. Itt biztos, hogy látszik. Itt meg van túrva, hát most itt meg kell nézni, Itt hogy... a kukorica. Itt van-e? Itt van-e, és nézd meg, a meg van pattanva, látod, és ez ennek vége. Látod? És megrágta. Nem. Egyszerűen kitúrta, és kiszáradt a mag, látod? Itt van-e? Ja, hát ez nagyon jó. Hát de itt nézd meg, látod, ott végig ki van túrva. Ott egy ki van kelve. Na szóval itt vagyunk a kukoricaföldön, és csodálattal nézzük, hogy etetjük a disznókat a 100 000 forintos vetőmaggal. Vagy mennyi volt? Hát így körül van. 100 000 forintos vetőmaggal etetjük. Vadásztársaság nem képes venni szírszar valamilyen rossz terményt, egy szárítót, egy törcemet, vagy valamit, és 5 kilométerre arra betetni őket, hanem megvárják, amíg az elvetett kukoricát kitúrja a disznó, utána meg idehoznak másnap, már mikor kitúrták, másnap idehoznak egy lest. Úgyhogy ennyit erről. De itt van, tessék, végestelen, végig nézd meg, hallod, rá a sorra, és végig mehetünk, ezt itt is nézd meg. Azt is, azt a sort is. Én hagyott itt 1 métert, 2-t, itt ki is van kelve, látod? Igen. Ahol ki van kelve, hát már ki van kelve a kukorica. Hát ez vége. Itt nincs túrás. Mondom itt. Ja, azon az 1,5-2 méteren nincs túrás, igen. Most már itt megint van. Itt megint van. Hát ez ki van túrva az egész itt. Igen. Hát biztos a föld alatta. Ne, látszik, hogy Hát ott nem marad benne.
Most próbáld meg megkeresni, hogy van ebben mag. Itt a mag. Itt. Hol? Itt. Itt a mag. De hát ha nem is eszik ki, letöri a csírját. Ne, szétette, hát itt van, meg van éve. Meg van éve a mag. Hát szerintem újra vethetjük. Hát itt ezt a belső felét biztos. Igen, azt a kurva, igen. És Igen. ez friss, ez már eső utáni túrás. Igen. Most nézd meg. Öregem, mint a nyíl. Pedig abba bíztunk, ugye, hogy no-till, és nem találja meg úgy a sor. De úgy megtalálja, mint a szél. Ja. Ugyanúgy megtalálja. Itt is az a baj, hogy most Ugyanúgy megtalálja. Minden, most van, amelyik két levélbe van, de itt muszáj lesz rávenni. Ez drága lesz. Hát itt már nincs semmi. Hát most itt nézd meg, itt megint turkáld meg, hogy van-e mag. Nincsen, apu, hát nem, ott van mögötted a kukorica. De ezt csütörtökön újra kell vetni. Igen. Csütörtökön vagy pénteken újra kell vetni. Most megkapta a valástársasága ezért, és akkor kérni fogom, hogy a vetőmag költségéhez. Nem a vetőmag költségét. Nem, a teljes költséget. De vagy akkor ki kell hívni a szakértőt. Nem? Apu, a szakértő így is ki lesz rendelve, ha 5 napon belül nem lesz egyre. Jó, de akkor addig meg nem vethetjük el. Hát nagyon egyszerű, mert hogy hívják most máma, elküldtem nekik a levelet, mi a neve, és hát mi van máma? Hát mondtam én neked, kisfiam, azt hitted, hogy hülyéskedek? Azt hitted, hülyéskedek? Hát az összes sor. Az összes. Hát itt kiettek legalább 5 hektárt. Nézd meg, oda nézd, látod ott 1,5 métert meghagytak, és kim van már 2 levélben végig a kukorica. Itt más, de itt az is meg van turkálva, de egy pár szemet nem tudod kiedni, és már mind kim van végig. Majd úgy kell csinálni, hogy itt keresztben végig kell járni, hogy meddig ették ki. Fölhívom holnap az Ejzemant, hogy ki tud-e jönni, hogy fölvenni. Ki tud-e jönni felvenni. Ja. Na, azt látszik, hogy a terminálás az teljesen jól sikerült. Mindjárt mennyi az idő? Már döglenek ki a gazak. Még a bükköny kicsit lassabban megy, de az is, meg a lóbab is már meg van pörkölődve, úgyhogy így néz ki. Van azért rajta kis gümő már. Nem sok, de van rajta. Hát most ezt újra kell vetnünk, és akkor hát ott látszik a sor, amit nem evett meg. Itt látszik gyönyörű szépen a sor. Hát ott is már közbe meg van turkodva. Úgyhogy szeretjük ezt, nagyon szeretjük. Nem elég az embernek a baja, még akkor itt van, tessék. És akkor úgy kezdi, hogy hát ők helyrajzi szám alapján nem tudják beazonosítani a táblát. De amikor el kell jönni, és alá kell írni a vadászati jogot, akkor mi alapján azonosítják be a táblát? Én nem értem ezt a dolgot. A szaros fotókat szereti a bíróság. Igen? Igen, hogy légy szíves, ezt itt vedd föl. Ezt a csorda ürített ide, vagy ez egy disznótól való szar? Ja. Hát ahogy elől ment be az anyag, hátul meg. Hát hogy fő van véve, hát jobban nem tudom már fölvenni. Ott is, De le is ott a fotózhatok vele. másik old, itt van végig, ott van végig Ja. a disznószar. Ott is. Ja. De le is fotózhatok vele. Na, akkor most kiörömködtük magunkat, úgyhogy menjünk. Elmegyünk még az zászlókat. Ja, még nézzük meg az zászlókat, mert tettünk ki precízünk plantigó zászlót, ahol még ugye nem ették ki. Hogy milyen voltak el, és nagyon egyenletlen, az tény és való, nagyon száraz volt a föld.
Ja. Jobban jártunk volna, hogy 2 héttel később vetettünk volna még. Akkor is megtudtak. Hát persze, ha megtúrni, megtudták volna. De a kelés szempontjából. Kiállítás. Leellenőrzött, hogy megvan a 13? Többet lépsz, mint 1 méter. Addig kellett volna? De van fönt mérőszalag, gyerekek. Fönn van a platón. Na, itt látszik már a sora. Itt nincs kitúrva, úgyhogy jó, látszik, hogy egyenletlenül kell, mert nagyon szárazult a föld. És egyenletlen a kelés, de látszik a sora. Nem úgy, mint ott bent. Ott bent a másik felén végig kitúrták. Megvan? Az eperki burút? Nem. Nem! Micsoda? Ne tapos ki ezt a kis keveset is. Itt nincs, is az rajta nem. Nem, a sor közben. Hát, hallod, oda állj már be a kettő közé. De most a sorba áll. Dehogy a sorba állsz. Most a sor közön áll. Ez a sor köz. Ja, itt azért látszik a sora. Hát persze. Meg ott is látszanak a sorok. Hallod? Mondjad. De valami kurva nagy patásjószág is van, mert ide nézd meg. Hát a szarvasok. De mekkora Igen, azt néztük múltkor a Matyival is, hogy mekkora nyomok vannak. Na megvan a centi? Ott láttam fönn a platón. Hol? Hát már nem tudom, hogy hol, de ott láttam. Vagy a kocsiba volt. Hogy számolom, mondom, hogyha még a Na, akkor mennyi? Szóakat, 76. 76. Mert csak 76 000. nagyjából eléptem, ha nem akartam, hogy több Hát legyen. akkor meg megvan a tőállomány, annak ellenére, hogy Igen. néha vannak lukak, mert ugye 77 000-rel, 78 000-rel ment itt az elején. az annak lehet betudni, gyerekek, Hogy egyenetlen hogy volt, és a maga nagyon kemény volt, igen. a száraz volt és nagyon kemény volt. a Most tap. már fölpuhult, Ja. mert most kaptunk itten 30 mm esőt itt körülbelül. Igen. És az meg se látszik, hogy 3 napja 30 mm eső Látod? volt itt. Azért néztem, én mondom, basszus mondom, akárhogy is És számolom, akkor ilyen ugye- 50 000-es állomány Ugye lenne. csak rugós leszorításunk van, nem tudjuk, hogy mennyi a leszorító erőnk. És azért csak, ha 10 km/h-val vetettünk, akkor is azért csak valamennyire mozogtak a kocsik a nagyon kemény földön. Igen. És Meg az, hát az elejét annak még- betudható. Meg az elejét még ugye hideg talajba vetettük, Igen. azért ilyen egyenetlen ám egyébként. Hát az, azért igen, is. a legeleje, igen. Mert ugye az eleje még ilyen 9-10 fokos talajba került bele. Amik melegebb talajba kerültek, azok majd egyenletesebben fognak ám. Hát most úgy van, hogy a harmadik naposból van a legtöbb, ha jól nézem. Nem, De abból van a legtöbb. kékből van a A legtöbb kékből szerintem. van a legtöbb, a második nap. Nem, hát számold meg. De. Na számold meg. nem Ja, akkor számold meg a harmadik. A sárgákat. Számold meg a második, vagy a... Jó, majd én megszámolom a Hát hármat. én számolom a kettes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, Harmadik nap most 19 a 2. 19 Ugye? a 3-as a Az legtöbb, csak igen. szemre. Most az első napos a zöld zászló, abból ezért ez a nagyon száraz tavasz, ez Na, sajnos, nyugodjunk, már nem bírok epre tenni. ja, ez sajnos így van. Úgyhogy, de legalább itt nem túrták ki a disznók, itt látszanak a sorok. Hát arra majd onnan kell erre jönni, addig, amíg nem lesznek épp sorok. De akkor ezt most hogyan csináljuk, hogy akkor a másodszorra se túrják ki a disznók? Nem tudom. Mit csinálunk, bevillanypásztorozzuk, vagy mi? Hát,
És van annyi villanypálya? Nem tudom. Indul a Night Patrol, ismét. Buli járat. Egészségedre. És megyünk még lepermeteljük azt a kis kevés kukoricát, vagy nem kukoricát, vagy szotyit. Na mindegy, a takarót fogjuk lepermetezni, az a lényeg. Napközben semmiképpen se lehetne mostanában permetezni, mert még most is elég jól engedezik, de reméljük egy másfél óra múlva már mire kiérünk a földre, addigra már csitul. Napközben elég viharos szél volt, úgyhogy az felejtős lett volna. De hát, majd így szaka. Na, sziasztok! Elindultunk. Bejöttünk a kútra tankolni. Mátyás bement fizetni, közben az egyik gazdatársal úgy nézem összefutott. De már jön is kifelé. Úgyhogy akkor most megyünk tovább, és majd jelentkezünk. Na, megindultunk a permetezésben. Nem tudom, hogy mi sok mindent fogtok belőle látni, lehet, hogy sok mindent nem. Ott a főnök úr permetez. A vadász kollega meg most ment el a területről, de tettek ki a föld szélére, föld sarkára ide is egy magas lest. Talán látszik a szöcskéből. Na, megérkeztünk, fél 12 van, 11 óra 23 perc, de hál' Istennek be tudtuk fejezni a napra forgó permetezést, úgyhogy végeztünk vele. Bevisszük a böfengeket. Luli-fulikám. Ez a luli-fuli. Ne, hát lul. Lul, akkor luli-fuli. Lullaj-fullaj. Jó napot! Hülyekarikát hallgathat. Hüllekarika? Milyen a hüllekarika? Hülle? A hüllele. Jaj. Okleveles agrármérnökünk szemlézi a direkt vetett tavaszi árpát. Barázd a billeget. Kisfőnökünk is itt van. Ja. Hát én mindenhol itt vagyok, én viszlek mindenhol. Kisfőnökünk, sofőrünk, mindenünk. Na hát így néz ki a direkt vetett tavaszi árpa. Még nem adtunk neki semmit. A gyomírtón meg a rovarölön kívül, ami egyszerre ment, azt hiszem. Ja. És akkor azon kívül, tehát tápanyagot nem adtunk neki egy dekát se. Majd most, hogyha végzünk a kukorica gyomírtózással, akkor utána adunk neki egy kis nitroszót, vagy vinaszt, vagy valamit kitalálunk, valami kompozíciót. Valami kompozíciót. Amit találunk, egy üvegbe öntjük, aztán... Ja, ami otthon van, azt rászorjuk, tudod. Csak ne hipó legyen. Figyeld, elmegy a túlsó végéig
határszemlézik rendesen. Kíváncsi lennék, a 30 hektárt is így körözbe gyalogulná-e. Arra lennék kíváncsi, hogy így eltűnnénk, akkor, amire visszafordulna eltűnnénk, addig mit nézzük? Na, majd jelentkezünk. Látom. Ne jöjjenek már vissza. Elég nehéz észrevenni a sorokat, de ha jól nagyon figyelsz, akkor ott vannak a sorok. Látom. Még kicsit arrébb jön. Hát te is jó sincs már. Semmi baja nem lesz. Szóval disznótúrás határszemlén vagyunk, eddig olyan 13 hektár, ami off, körülbelül. Egy 10 hektárosnak a fele, meg egy 8 hektáros, ami full. Hát egy műanyag csődarab, ezek a izésok a fő, persze. Ahogy hívjákosok a villanyosok hagyták el. Tehát egy 8 hektáros, ami össze-vissza van túrva, egy dülő, ami talán nincs megtúrva, azt teljesen újra kell vetni szerintem, de majd meglátjuk egy pár nap múlva az eső után. Meg egy 10 hektárosnak a fele, ami az erdő felüli része, ami totálra ki van írtva. Úgyhogy lehet, hogy még fogunk jelentkezni újravetéssel is. Több, mint valószínű. Itt hál' Istennek ezen a táblán nincs probléma. Imittam ott egy-kettő helyen. Nem kaptak még rá annyira. Hát csak ilyenkor van a legnagyobb veszélyben, mert még ugye a 3 leveles kukorica alatt, 2-3 leveles kukorica alatt ott van a mag, még a rohadó mag, amiből ugye táplálkozik a kukorica, és akkor annak a szagát, ez a hülye disznó, ez nagyon messziről érzi. Hát, ja, nem akarjuk mondani, hogy mit kellene csinálni, de aki ért hozzá, az nem ért hozzá, vagyis nem tudja, vagy nem akarja, vagy nem tudjuk, hogy mi lenne a jobb, hogy itt most kieszik a 100 000 forintos kukoricát, és majd most fizetnek túráskára több 100 000 forintot, vagy esetleg még milliós tétel is lesz a vége, vagy az, hogy mit tudom én, ott lenne a gödörbe csinálnának egy etetőt, és oda szoktatnák őket, és ott etetnék őket, és talán akkor ezeket a területeket békén hagynák, és vagy mit tudom. Nem is, vagy hogyha bántanák, és akkor nem olyan intenzitás sem, mint igen, most vennének a szárítónál ilyen ocsút, vagy törcemet, vagy akármilyen riszrosz magtároljának a gabonáját, vagy uram, bocsá, olcsó bér, még az ember adna is nekik, és akkor etetnék őket, mert volt 10-15 éven keresztül volt olyan vadásztársaság, aminek adtunk mindig, és nem voltak ilyen problémák, úgyhogy mi nem értünk hozzá, vagy mondjatok, kommenteljetek valamit, hogy mit lehetne ilyenkor tenni, de nagyon tanástalan az ember. Most újra vetjük azt a 13 hektárt, és ha megint kitúrják, akkor mit csinálunk? És itt leszünk már május közepén lassan. Akkor mit csinálunk? Majd honnan fogjuk előszedni azt a terményt, amit majd teljesíteni kell szerződésben majd nekünk. Ugye? Hát, nagy dilemma, ugye? Legyél okos. Ja, jön az eső. Csak ijeszteget. Küldjük az Alföldre is sok szeretettel. Mindenkinek.
Mindenkinek is. Na, az epres szedőket kiűzte a vihar. Hát még csak szöcsök. Ja. Hát arra már elég jó dörög villámlik. Mindjárt műhelybe. Hiába. TikTok, igaz? Na ma TikTok. Nem csak én nem akarok megállni. Hogy fut? Hogy fut? Mi lesz veled? Nem akarsz már nagyobbra nőni? Migy-puty, pity-puty. Mátyás nem akar már nagyobbra nőni. Kisfiam, te kinek két görög digya van a... Szép csendesen csöpörög. Barikák is gyorsan behúzódtak fedezékbe. Pár ezeket nem zavarja. Szóval akkor megérkezett a tegnap várt eső. Úgyhogy ma úgy néz ki, paraszt ünnep lesz. Hát 10 milli körül esett meg, még mond is, már napközbenre még többet még. De mi már toppon vagyunk. Anyu már dolgozik, csinálja a papírmunkát. Én is mindjárt nekiállok az elmúlt napoknak a munkájának a leiktatásának a rendszerekkel, a számítógép rendszerekkel, JD-Link-en meg a Field-jón. Úgyhogy ma benti munka van. Megiszem a reggeli teámat, és haladunk tovább. De ez már majd egy következő videó lesz, úgyhogy nagyon szépen köszönjük, hogy megnéztetek bennünket, figyeltetek ránk szálltátok az időtöket. Ha tetszett, dobjatok egy lájkot, esetleg ha akartok, iratkozzatok fel, és még egyszer köszönjük, és szevasztok!